Jó estét kívánok, ez a Naphíre című műsor. Én Simon András vagyok, és a forgatókönyv a szokásos 4 téma és 3 vendég. Kezdjük akkor a vendégekkel, ismerjék meg, hogy kik vannak itt. Itt van ma Barkóczi Balázs, a DK szóvivője. Jó estét kívánok. Horváth Csaba, a Zugló szocialista polgármestere. Jó estét. És Magyar György ügyvéd. Jó estét, uraim. Elmondom gyorsan a nap kérdését, csak azért, mert nem ezzel kezdünk, úgyhogy tudnak még változtatni a szavazati arányokon, ha úgy gondolják. És ami meglehetősen egyértelmű. Ma lehet, hogy túl könnyű vagy könnyen eldönthető volt a kérdés, azt kérdeztük ma. Ön elmenne olyan rendezvényre, ahol tömegre számíthat? Nem, mert tartok a vírustól, így véli a válaszadók 89%-a. Igen, mert a maszk megvéd a járványtól, 11% gondolja így ebben a percben. Én meg azt gondolom, hogy ezek szerint viszonylag kevés futballrajongó van a Naphíre nézői között. Szóval beszélünk majd erről, de előtte a Magyar Keresztény Demokrácia csúcspolitikusának, Semmilyen Zsoltnak a gondolatait szeretnénk felidézni, aki például 3 képviselő társát orvosi értelemben vett pszichopatának minősítette. Ma ez az első téma. Semmilyen Zsolt szerint az országgyűlésben 3 pszichopata van. Jakab Péter, Hatházi Ákos és Tordai Bence. A miniszterelnök helyettes ezt egy budavári fórumon mondta, amelyen Bayer Zsolt publicistával és a Pesti TV hírigazgatójával beszélgetett. Úgy vélekedett, hogy Gyurcsány Ferenc is őrült, de tehetséges és veszélyes. Semmilyen szerint az ellenzék dualissá akarja átalakítani a 2010-ben kialakult centrális erőteret. Mint fogalmazott, ezért húzták át a szélső jobbot balra. Semmilyen Zsolt úgy látja, emellett létrehozták a régi MSZP-SZDSZ konstrukciót, ebben az új MSZP a DK, az új SZDSZ pedig a Momentum. A miniszterelnök helyettes olvasatában az MSZP-t és a Jobbikot így meg kell szüntetni. Semmilyen azt is hozzátette, hogy a mostani balliberális tábor a bokájáig nem ér a régi MSZP-nek és SZDSZ-nek, Horn Gyulának vagy Kis Jánosnak. Történt-e véleményük szerint szakaszhatár átlépése ezzel? Tehát, hogy amikor a másikat, a politikai vetértársat már emberi mi voltában támadjuk. Ugye durva beszéd az idáig is volt, abban szerintem nincs különösebben. Szerintem azért azt nem mondhatjuk sajnálatos módon, hogy ez lenne az első ilyen nagyon durva határátlépés. Tehát erre vonatkozott a kérdés. Ezt sajnos nem mondhatjuk. Volt itt már patkányozás, ti dolgoztok, ők lopnak, tehát hogy igen, megértünk sok mindent. Nagyon sok minden volt, de azért egyetemi székfoglalónak nem tudnám tekinteni Semmilyen Zsoltnak a kijelentését, akinek azért vannak vitatható tevékenységei. És ha már Horn Gyulánál tartunk, azért szeretném jelezni, hogy ők a talpa nyomáig sem érnek a Fidesz és prominens képviselői. Hogy az ellenzéket hogyan minősíti, ez inkább az álmaiba szerepel, hogy az ellenzék nem kerül abba a helyzetbe, hogy az ő minősítésüket el kell végezze. Én azt gondolom, hogy az ellenzék, hogyha elvégzi a saját házi feladatát, akkor 2022-ben ezek az urak, akik ott pöfeszkednek, nagyon komoly kérdésekkel kell, hogy szembe találják magukat. Arra célzott, polgármester úr, hogy Semmilyen Zsoltról nem biztos, hogy elneveznek termet majd Brüsszelben, az Európai Parlament. Én arra célzok, hogyha Semmilyen Zsolt... Ezt nem tudhatjuk ma még, lehet, hogy ez egy vadászterem Semmilyen Zsoltról. Semmilyen Zsolt mondjuk elmúlt 20 éves politikai tevékenységét nézem, hogyha ő nem lett volna, akkor szerintem nem is hiányozna. Más vélemény? Én annak vagyok mindig a híve, hogy mindent helyén kell kezelni. Tehát meg kell nézni a szereplőket. Leül 3 ember, leül Bayer Zsolt, a publicista, a vérplazma bizniszek és a olcsó albérletek nagy barátja. Leül mellé Semmilyen Zsolt, akivel 2 baj van, se nem keresztény, se nem demokrata, viszont annál több milliárdot szeret elszórakozni különböző vadászkiállításokra a gazdasági veszélyhelyzet közepén. Leül Szarva Szilveszter a Pesti TV-től, akivel szemben már effektíve körözés volt kiadva egyszer, holott ő ezt tagadta, majd kiderült, hogy tényleg így van, és akkor elkezdenek beszélgetni a saját kis világukban valami teljesen értelmetlen dologról. Tehát ugye a centrális erőtér, amit te mondtál itt előbb, és nem akarom előni a poénodat, hogy úgy valójában látszik, az hogy, egy párt rendszert hiányolja. Az egy párt rendszert, hogy most mi van, hogy az ott felépült centrális erőteretük duálissá akarnák tenni, amiben a DK lenne az új MSZP, holott itt ül mellettem az MSZP egy polgármestere. Tehát, hogy elkezdenek beszélni olyan dolgokról, ami egész egyszerűen látszik rajta, hogy nem,
épp észre nem lehet felfogni, nem lehet megragadni. Tehát az a baj az ilyen kijelentésekkel, és majd még beszélünk itt Vinyánszkiról és nagyon sokakról, hogy mondanak valamit, és az ember vállat vont, hogy jó, rendben. És majd térjünk erre vissza, ez a centrális előtér, csak érdekel, ügyvéd úr véleménye, hogy egy politikusnak ezt is tűrnie kell? Tehát az, hogy orvosi értelemben véve pszichopata, nyilván bármelyik a három ember közül hozhat egy orvosi szakvéleményt, hogy ő vele nincs pszichés probléma, vagy ez, tehát ez a hivatal ezzel jár? Hát orvosi véleményt akkor kéne hozni, ha ezt komolyan venné. De ha komolyan venné, akkor hibázna. Én azt gondolom, hogy a gyengeség jele, ha valaki személyeskedik. Ha a személyiséggel foglalkozik, és nem az ügyekkel, és nem a közélettel, hanem azt mondja, hogy őróla ez meg ez a véleményem, amúgy ez vélemény, tehát a véleményemmel összefüggésben nem nagyon érdemes pereket kezdeményezni, valóban tűrni kell bizonyos dolgokat, de azt azért megmondta az Alkotmánybíróság is, hogy van egy határ, amikor belemegy a privát szférájába, és a személyiségét durván sérti, azt már nem kell eltűrni senkinek. Csak még egyszer mondom, szerintem a gyengeség jele, aki a másik embert minősíti, és nem a tartalmi kérdésekkel foglalkozik. Hát egyrészt azt mondja, hogy valószínűleg ez ilyen jogilag lenne fogás, de politikailag hiba lenne felemelni ezeket a szavakat arra, hogy... Még az is baj, hogy most erről beszélünk. Mert mi is megemeljük. Én az abszolút egyetértek. Nem, elnézést, abszolút egyetértek. Gréci Zsolt barátom már elküldött egy publicisztikát a Hírklikből. És akkor elkezdtünk beszélgetni, hogy emlékszel még, hogy régen, mondjuk a 90-es, 2000-es években tényleg hosszú hónapokig tartó, tartalmas, sokszor késhegyre menő politikai vitákat lehetett olvasni különböző napilapok publicisztikai rovatában, és akkor az ember, hogy most Radnóti Sándornak van igaza, vagy TGM-nek, és ez alakította a közbeszédet, ez alakította a politikai beszédet. Ehelyett... Napilapok sincsenek, már azokat is bezárták, felszántották. Megvették. Megvették, fogalmazzunk így, jó, nagyon eufemisztikus, hogy megvették, igen. És abszolút egyetértek, amit ügyvéd úr mond, hogy nincs értelme, tehát azért mondtam, hogy meg kell nézni a szereplőket. Van itt egy saját kis univerzumuk, van egy saját buborékuk, teljesen tartalom, mélység nélküli dolgokkal dobálóznak, fogalmakkal. Miniszterelnök helyettesről beszélünk. Tehát nézzük meg a szereplőket. Ez de nagyjából a viccügyi miniszter, mert ő neki a legnagyobb ténykedése, hogy 50 milliárd forintért válság közben, miközben az önkormányzatokat 10 milliárdokkal sarcolják, ami az emberek zsebéből veszik ki a pénzt. 50 milliárd semmilyen Zsoltra van. Értem. Tehát ő azért nem egy, ő a vadászatügyi és viccügyi miniszter. Van egy ajtó, az van ráírva, hogy miniszterelnök helyettes. És azon, hogyha benyit az ember, akkor semmilyen Zsolt ül mögött. Csak szerintem senkinek nem kell oda benyitnia, mert ebben a fideszes kormányzatban ez a poszt nem számít. Ami viszont számít, hogy folyamatosan kapunk olyan vállalhatatlan és egyébként őszinte kijelentéseket, mint ez a legutóbbi, hogy ők a centrális erőtér, vagyis a diktatúra szemben a több pártrendszerrel, ez az egyik vállalásuk. A másik, ami a korrupcióra adott szakmai válaszuk volt, emlékezzünk vissza, néhány éve mondták, hogy amit mi korrupciónak látunk, hogy a haverok zsebét tömködik közpénz, vagyis adóforintokkal, az emberek személyes befizetéséből származó adóforinttal, az náluk az a korrupciónak egy olyan jele, hogy ők föltékésítik saját magukat. Ez bárhol máshol köztörvényes bűncselekmény lenne, tehát ha egy német politikus egy ilyen kijelentést tenne, azon kívül, hogy leváltanák aznap, egészen biztos, hogy másnaptól eljárás alá vont személyként beszélgetnének vele, hogy akkor ő milyen korrupciós eseményeket hajtott végre. Tehát a Fidesz vállalhatatlan kijelentéseket tesz, és úgy csinál, mintha ez valamilyen magasabb rendű érdek lenne, hogy az ország abba az irányba haladjon, amerre ők mondják, hogy lopni kell, csalni kell, el kell venni a közösből, amit csak lehet, mert ez nekik személy szerint jó. De hogy ez miért jó az országnak, azért erre 10 év után sem kaptunk még magyarázatot. Csak egy mondat, hogyha már megszólítottál, azért arról is akkor egyszer majd beszéljünk, hogy ez az oldal, mármint a jobb oldal, valamilyen jobb oldalnak mondjam a magát Magyarországon, erről is hosszan vitatkozhatunk, hogyan nyírta ki szisztematikusan az elmúlt 20 évben saját szellemi holdudvarát. És maradtak a Semmilyen Zsoltok, a Bayer Zsoltok, meg a Szarvas Szilveszterek. Hát igen, én azt hiszem, nem szabad nekünk se átesnünk arra az oldalról, hogy személyeskedünk. Ezzel vagyunk, ezzel kell főzni. Én azt gondolom, hogy ha az ember racionálisan gondolkozik és észérvekkel áll elő,
akkor a politikában is előnybe lép. Nem akkor lép előnybe, hogy keres magának hasznot, hogyha a másikat jól elmondja mindennek és mindenkinek. Amúgy Semjén Zsoltnak több szerepe van, nem csak amiről eddig beszéltünk. Óriási jogalkotó kezdeményező. Hát emlékezzetek vissza, a salátatörvények édesanyja minősítést is megkaphatja, mert praktikusan úgy elrejteni rendelkezéseket tömegjogszabályokban, mint ahogy azt ő kezdeményezi, senki nem tudja még. Lépjünk aztán tovább a rekordbírságra, de egy gondolat még erről, a centrális erőtér versus duális rendszer. Tehát őrült beszéd, de lehet benne ráció. Tehát végül is mi az ellenzék törekvése? Az, hogy a centrális erőteret, az egypártrendszert legalább egy duális rendszer reformálja. Tehát mint az Egyesült Államokban legyen egy republikánus és egy demokrata tömb. Nem? Hát ilyen szempontból semmilyen... Nálunk a demokraták mondjuk akár 5-6 pártot is jelenthetnek, akik hajlandók együtt de gondolkodni, akkor... dolgozni, érezni. De, Csaba, de ilyen szempontból semmilyennek akkor igaza van, nem? Egynek kell kezdeni. Csak ez nem ördögtől való gondolat. Hát, ez olyan, mint ahogy szerintem a korrupcióval sincs igaza, hogy amit ők csinálnak, az a korrupciának olyan formája, ami néhányaknak nagyon jó. Ezt tudjuk, de ez bárhol máshol a világban köztörvényes bűncselekmény lenne. Egyedül Magyarországon büszke erre a kormányzó elit, hogy ezt csinálják. Szép lassan haladunk egyébként a duális program irányába, csak az a probléma, hogy nálunk valóban fragmentált az ellenzék, de jó irányba halad. Megpróbáljuk őket összeragasztani. Ha sikerül összeragasztani, akkor kétféle vonal lesz, a jelenlegi hatalom és annak ellenzéke. És aki szavazni megy, az szavazzon egy irányba, ellenzékre. Vagy szavazzon a kormánypártra, ha ez tetszik neki. Na, beszélj. Már nem is beszélve elnézést, hogy ezt a helyzetet is ők állították elő a 2011-es választási törvény. Pontosan így. Beszéljünk akkor Jakab Péter friss krumpli számlájáról. Ugye ez az, a napszáma következik egyébként, bár egy kicsit elspoilereztem, hogy mit fognak látni. Szóval 4,4 millió forint, ez 5 kiló krumpli ára, gyors felszámolás, 880 ezer forintjába került Jakab Péternek, ennek a zsák krumplinak minden kilója. Ennyire büntette meg az országgyűlés elnöke Kövér László Jakab Pétert ezért a kis akcióért. Meddig lehet ezt fokozni? Tehát ez most Jakabnak azt hiszem 2 havi fizetése, amit büntetésként kiszabtak. Rá, ez 4 havi fizetés? Oké, akkor fél éves. Nettóba kell kifizetnie, tehát legalább fél év. Vége az akcióknak? Mert azért, hogyha valakinek 5 kiló krumpli majdnem 4,5 millió forintjába kerül, meg fogja gondolni. Igen, szerintem. Érdekelne a számfejtés, tehát hogy jött ki, tehát hogyha 3 kilót vitt volna, akkor ez most csak egy ilyen durván 3 millió forintos összeget jelentene a Jakab Péter számlája számára. Tehát hogy jött ki ez a szám, amikor én ilyen még országgyűlési... Ilyen szigorú arcú bajszos embernek nézek ki, mert erre valószínűleg csak Kövér László. Amikor én országgyűlési képviselő voltam 10 évvel ezelőtt, egyrészt akkor nem voltak ilyen típusú büntetések. Tehát az országháza szabad volt a véleménynyilvánítás terén. Nekem egyszer kellett bírságot fizetnem, de csak azért 50 ezer forintot, és nem az országháznak, hanem a saját frakciómnak, mert valamiben nem úgy szavaztam, ahogy a frakció döntés volt, de nem volt a nyilvánosság számára megfogalmazott gondolataimért, soha nem kellett pénzbírságot fizetni. Ezt Kövér László vezette be a parlamenti őrséggel együtt, tehát ez önmagába vérlázító, és hát az hozzátartozik, hogy ez tulajdonképpen Kövértől egy jelzés, hogyha nem lenne legalább ez a látszat diktatúra, amiben élünk, akkor most ő lövetett volna. A ügyvéd úrra, amit mondott, hogy ennek van tarifája? Persze. Létezik egy országgyűlési törvény. Az országgyűlési törvény meghatározott 4 kategóriát, amely abban merül ki, hogy mi a magatartási tartalom, ugye? Tehát, hogy mennyire sérti a tekintélyét a parlamentnek, stb. Mennyire akadályozza a képviselők munkát. És ez a 4 kategória mondja meg, hogy minimum és maximum mennyi bírságot lehet kiszabni, az alapvetése, tehát itt a krumpli ára nincs beírva ebben a jogszabályba, de az benne van, hogy mi a minimum és mi a maximum, és meg van határozva, hogy a tiszteletdíj az alapegység. Tehát, hogy egyszeres, kétszeres, a plafon a 6-szoros, ez most 4-nek felel meg, aha, normális körülmények között, tehát hogyha az egyik kategóriába helyezték, akkor a 2/4-es tételbe esett bele. Ha a másik kategóriába, akkor a 4/6-os tételbe esett. És akkor még mondhatja az Kövér László, hogyha a 4/6-osba esett, hogy akkor a minimumot adta. Jól gondolom-e, uraim, hogy tulajdonképpen teljesen védtelenek a parlamentben ülő képviselők az ellen, hogy a jövőben ilyen nem történjen meg. Tehát, hogy nincs eszközük a büntetésre. Hát védtelenek, mert nincs jogorvoslat. Uh-huh. És ezt már megmondta Strasbourg.
hogy több ilyen eset volt már korábban, hogy nem működik az, hogy nincs jogorvoslat. Erre mit csináltak? Hoztak egy átbizottságot létre, amelyik majd felülbírálhatja az elnök döntésjogát. És aztán az úgy is Strasbourgban végződik, csak egy kicsit késő lesz, hasonlóan a CEU-hez, hogy amire megoldja Strasbourg ezeket a jogorvoslati problematikákat, régen túl vagyunk azon, kiment a CEU Bécsbe, és nem fog tudni visszajönni. Eljutunk akkor megint oda, hogy érdemes-e bent ülni a parlamentben? Mindenféleképpen érdemes bent ülni a parlamentben, erről nagyon sokat szoktak polemizálni, de azért gondoljunk bele, hogy a parlament és a parlamenti nyilvánosság, illetve az, hogy például önök közvetítenek bizonyos parlamenti felszólalásokat, azon kevés fórumok egyik, amely még megmaradt az ellenzéknek ebben a centrális erőtében és ebben a centralizált média környezetben és politikai környezetben. És hogy egy kicsit kiebb lépjünk a parlamentről, ugye egy extrém példa, Jakab Péter 4,5 milliós büntetése, de minden afelé mutat nagyon szisztematikusan, hosszú évek óta, hogy ezt a fajta politikai akcionizmust, és most ne csak arra gondoljunk, hogy valaki krumplit akar átadni a miniszterelnöknek. Talán mindannyian tudjuk, de te biztosan, hogy egy kitelepülésnél micsoda tortúrának kell kitennünk a saját tagjainkat kampányidőszakon kívül. Bejelenteni egy külön platformon a rendőrségnek, majd személyesen bemenni és elbeszélgetni, majd hogyha akkor ők jóvá hagyják és megkérdezik és mindent felírnak, hogy mikor lesz, hány személlyel, hogyan, azt mondván, hogy hát ők csak biztosítani akarják, nehogy ott minket atrocitás érjen, stb. Tehát próbálják megfojtani, és majd ahogy beszélünk Vidnyánszkiról, nem csak az oktatásban, hanem a véleménynyilvánításban is, és nem csak a parlamenti véleménynyilvánításban, hanem a parlamenten kívül is. Emlékeztek még arra, hogy valaki egyszer a parlamentbe bevitt egy comeback Stadinger feliratú táblát? Igen. Ez Szabad György elnöksége alatt volt, és visszasírta az utolsó kommunista házelnököt, Stadinger. Hogy ki volt ez az ember, aki feltartotta azt a táblát? Úgy hívták, hogy Kövér László. Szóval, hogy azért nagyot változott a világ. Hogy... Nagyot változott. Én azt vitatnám, hogy Brüsszelben fog véget érni ez a történet, Strasbourgban. Vagy Strasbourgban, mindegy. Szerintem nem. 2022-ben az urnáknál fog véget érni, ugyanis nincs más. Nem várhatunk külső segítséget. Nagyon fontos, hogy a parlamentben akármilyen rossz helyszín ennek a rendszernek a kritikáira, de ez is egy helyszín, és minden helyszínt az ellenzéknek a korlátos eszközei mellett fenn kell tartani annak érdekében, hogy az emberek értsék, hogy az ő jövőjüket lopják el. És éppen ezért kell minden egyes nap, minden egyes helyszínen, akár 4,4 millió forintos krumplit is bevállalva, végezni a munkánkat, akár országgyűlési képviselőként, akár polgármesterként, akár aktivistaként, annak érdekében, hogy 2022-ben, másfél év múlva, azon a bizonyos tavaszon, le lehessen zárni ezt a rendkívül fekete korszakot. Vigyánszky Attila neve már többször elhangzott, ő elő fog kerülni egyébként a második félidőben, mert a Színház és Filmművészeti Egyetem témájáról is beszélünk a reklám után. Már is folytatjuk a stúdióban Barkóczi Balázs, Horváth Csaba és Magyar György, reményeink szerint a képernyők előtt önök. És a következő témánk az az, hogy a Színház és Filmművészeti Egyetem ügyében ma meghallgatást tartott az Európai Parlament Kulturális Bizottsága. Csináltunk egy összefoglalót, belőle nézzék. 10 óra után kezdődött az Európai Parlament Kulturális és Oktatási Bizottságának a vitája az SFE ügyében. Az online egyeztetésen a kormány részéről György László államtitkár vett részt. Vidnyánszky Attilát egy technikai hiba miatt késve tudták bekapcsolni. A kuratóriumi elnök azzal kezdte, hogy ez a kommunikációs nehézség az egyetem körül kialakult helyzet metaforája. Mint mondtam, színesebbé szeretnék tenni az egyetemet, de úgy, hogy ami már megvan, az megmaradjon. Kitért az október 23-ai tüntetésre is. Sajnos első pillanattól kezdve politikai dimenzióba került a kérdés. És nem azért voltak október 23-án 15 ezeren a tüntetésen, ha voltak annyian, mert a diákokkal mentek szolidaritást vállalni az emberek, hanem azért, mert a baloldali politikai pártok tulajdonképpen kampányító gyűlést tartottak. Mi soha nem politikai szinten léptünk fel, ez mindig is az autonómiáról szólt. Ugyanakkor
A tárgyalások nem igazi tárgyalások voltak. Upor László hozzátette, több tucat kérdéssel éltek, saját javaslatot is megfogalmaztak. Ezeket azonban nem vették figyelembe. A diákok nevében Milovics Hanna beszélt. Szerinte innovációt, fejlesztést és jobb nemzetközi kapcsolatokat ígértek. Ehhez képest az átalakítás méltatlan volt, mert a minisztérium nem tárgyalt sem az előző vezetéssel, sem a diákokkal. Szkeptikus úr megszólal, szóval véleményük szerint van-e bármilyen relevanciája ennek a mai meghallgatásnak? Tehát mindenki elmondta a maga mantráját, és mindig felszokták hívni a figyelmünket, különösen ellenzéki politikusok, hogy hiba Brüsszeltől várni a megoldást. Semmit nem fog Brüsszel megoldani, amit mi magyarok egyébként nem tudunk megoldani. Azt szeretném csak mondani, hogy legutóbb azt hallottuk, ugye, fontos embertől, hogy ez nincs az 50 leglényegesebb ügy között. Ehhez képest egy bizottság foglalkozik vele Brüsszelben. Akkor biztos tényleg érdektelen történet. Hát a magyar kormánynak nincs akkor az biztos, első. Akkor biztos érdektelen. Sorosnak és csatlósainak lehet. Hát a kérdés ez a válasz, hogy óriási a jelentősége. Fidesznél is van valami komoly zavar, ugyanis Gulyás Gergely azt mondta még egy pár napja, hogy mellettük tüntetett 15 ezer ember. Most Vinyánszky Attila azt mondja, hogy a baloldali pártok kampánynyitója volt ez a tüntetés. Tehát úgy látszik, hogy elfelejtettek beszélgetni egymással. Ja, értem. A kettőt egyszer. Annyiban egyébként egyetértek a felvetéssel, hogy nem Brüsszel fogja megoldani Magyarország problémáját, nem Brüsszel fogja megoldani azokat a jogi demokrácia deficiteket. Jogállami sérelmeket, igen. Jogállami sérelmeket nem Brüsszel fogja megoldani, azt a választók fogják megoldani 2022 tavaszán. De hogy a választók tudják, hogy mire vállalkoznak és miket kell megoldani, ennek fontos, hogy ezeket az ügyeket vagy a tömeg erejével kikényszerítsük, mert nyilván az SZFE-nek nincs másfél éve, hogy ez a dolog rendeződjön, tehát ezt az ellenzéki mozgalmaknak, és most nem pártpolitikai alapon értem, hanem a jogos érdek miatt megmozduló emberek tömegének el kell tudnia érni, hogy az SZFE-t hagyja békén a kormány. Hogy ne akarjanak ott is valamilyen speciális fideszes játszóteret kialakítani, hanem hagyják meg az egyetem autonómiát, dolgozzanak ők úgy abban a munkamódszerben, ahogy ők ezt megszokták. Ez az egyik. A másik, hogy viszont az Európai Unió nyilvánvalóan észreveszi azokat a hiányosságokat, deficiteket, amit most már 10 éve szemlél. Nagyon sok vizsgálati anyag erősítette meg ezeket a hiányosságokat. Megállapíthatjuk, hogy olyan sok haszna ennek belpolitikai szempontból nem volt, tehát ennyiben kezeljük reálisan, de az is igaz, hogy ilyen közel még Magyarország többsége, amely nem a Fidesz, még nem volt olyan közel, hogy ezt az eredményértékelést el tudja végezni, mert mégiscsak a választóknak kell azt mondani a nap végén, jövő utáni áprilisban, hogy ebből neki köszöni szépen elege volt, kipróbálta a centrális erőteret, ami az egypártrendszer építését jelenti, kipróbálta azt, amikor a jogállami kereteket lebontják, ettől nem lett hatékonyabb az egészségügyi ellátórendszerünk, sőt, amikor éppen egy egészségügyi katasztrófa kellős közepén vagyunk, derül ki, hogy mennyire sérülékeny, és hogy mennyire nincs jól a magyar egészségügy. Pont a veszélyhelyzet idején derül ki, hogy mennyire nincs jól az oktatásunk ügye, hiszen nem tudtunk átállni digitális oktatásra abban a minőségben, ahogy egy 21. századi ország oktatáspolitikájától ez elvárható lenne. Tehát Magyarország megbukott egy rendkívüli helyzet menedzselésébe, és erről is értékítéletet kell majd mondani. És közben persze folynak a kicsinyes játszmák, hogy a kormány éppen ezt a járvány esély lehetőséget próbálja arra felhasználni, hogy az önkormányzatokat tönkre tegye. Ugye itt több hozzászólótól elhangzott, hogy ebben az ügyben gyakorlatilag semmiféle érdemi párbeszéd nem volt. És azt gondolom, hogy ez tényleg nem tagadható, de hogy valahogy olyan a közhangulat, olyan a közélet, hogy ezekről az ügyekről, tehát jön egy verdikt, és nincs arról szó, hogy dumáljuk meg egymással, hogy legyen, és hogy lehet kompromisszumokat kötni, lehet az ideális megoldást, vagy az észszerű megoldást megtalálni. Hogyha már előbb említettem ezt, hogy mennyire felkészült szellemileg ez a kormány, vagy hogy milyen szellemi holdudvara van, milyen szellemi háttere van, akkor ugye azért nagyon fontosak ezek a meghallgatások, mindezeken túl, amiről Gyuri és Csaba is beszéltek, mert egész egyszerűen ezek az emberek kikerülnek egy nemzetközi közegbe, és ott látszik, hogy nem tudnak mit kezdeni az érdemi kérdésekkel.
Tehát amikor nem az a sajtó kérdez alájuk, aki kiszolgálja már őket 10 éve, hanem tényleg fontos és érdemi kérdéseket kapnak, amikor szembesülnek a diákokkal, szembesülnek az ott tanítóknak a panaszaival, akkor egész egyszerűen leblokkolnak, és az egyetlen lehetséges menekülési utat választják, levennek egy ilyen szabad nép fél órába, hogy ezek a baloldali pártoknak volt a kampányítója. Tehát ilyen szinten ezt a vitát megint csak nem érdemes lefolytatni, és ezért ez pontosan megmutatta azt, hogy Vinyánszky Attila ennyit tud az Európai Parlament meghallgatásán is hazudozni, és problémája van azzal, vagy bajba kerül akkor, amikor ő saját véleményét nem tudja erővel és erőszakkal lenyomni a másik torkán. Emögött ennyi a tartalom. Ugyanaz, mint az első téma, ami volt, ugye, amikor azt mondtuk, hogy személyeskednek, és másokat személyiség jogaiban sértenek, csúnyákat mondanak róla, és lejáratják. Itt hasonló a helyzet. Nincsenek érvek. Nincs alapja a mondani valónak. Ezért aztán jön a politikai lózunk. Ráteszi a politikai mázat, és azt mondja, hogy ez biztos a baloldaliak szervezték, és Gyurcsány tehet minden, ha már itt vagy, Gyurcsány tehet mindenről, és Horgyulának még a bokája is érhetnek. Tehát ez azt jelenti, hogy nincs érvük, és egy jogászi mondatot tessék nekem még megengedni. Abszurd ez az egész alapítványosdi, mert nincs jogi háttere. Tudni kell, megnéztük a jogi hátterét, hogy ezt egy kormány határozat helyett, kormány rendelet, kormány határozattal próbálták meg felépíteni, de magyarul nincs jogi megalapozottsága ennek az alapítványnak, mert a parlament a kormányra bízta, a kormány pedig olyan rendelkezéseket hozott, amelyek nincsenek benne a jogszabályi hierarchiába. Tehát jogi hiánya van, legitimációs probléma van az egész alapítvány felállításával, ezt mert esetleg jó esetben az Alkotmánybíróság el fogja bírálni. Nem biztos, hogy sikerrel járunk, de meg kell próbálni ezt az utat is járni, jogi utat túl azon, hogy az emberek szimpátiája ott van a fiatalok mellett. Mehetünk tovább a Covidra. Aminek egyébként szomorú apropója az, hogy amikor kora délután ennek a mai műsornak a tartalmát kialakítottuk, tudtuk, hogy a 63 halott okán biztos, hogy ma is fogunk beszélni a Covidról. Időközben kiderült, hogy az előző riport egyik főszereplője, Vinyánszky Attila, a Nemzeti Színház igazgatója, ugye az SZFE új első embere, szintén koronavírus fertőzött. Szóval friss Covid hírek az elmúlt 24 órából. A járvány gyors felfutása kapcsán kedden a Magyar Orvosi Kamara is állásfoglalást adott ki. A szigorúbb intézkedések mellett az orvosok egyebek mellett azt kérik a kormánytól, hogy a Covid ellátóhelyeken szüntessék meg az ütemezhető ellátások nyújtását, és hogy rendszeresen szűrjék az egészségügyi dolgozókat. Máskülönben akár több százas halálozási számokkal kell szembenézni. Kerestük a szaktárcát is, azt írták, szükség esetén további intézkedéseket hoz a kormány, de a védekezés mellett az ország működése a cél. A szabályok szigorú betartására buzdít az országos tiszti főorvos is. Müller Cecília azt is hozzátette, senki ne vegyen részt olyan rendezvényen, ami nem életbevágó. Az egészségügyben dolgozók is naponta a frontvonalban küzdenek. Híradónknak a szakszervezet elnöke azt mondta, folyamatosan nő a fertőzött dolgozók száma. Ez pedig a betegellátásra is kihatással lehet. A DK szerint az egészségügyben is a széles körű tesztelés lehet a megoldás. Komáromi Zoltán szerint az átvezénylésekkel az egekben ülhetnek a várólisták ott, ahol kevesebb egészségügyi dolgozó marad. Ugye az imént felidéztük, hogy bő 3 héttel ezelőtt mondta azt az országos tiszti főorvos asszony, hogy akár 8-10 halott is lehet naponta. Elég rosszul tippelt sajnos, mert hogy ugye ennek a 6-8-szorosa az igaz mára. Egyébként hozzáteszem, hogy a 8-10 akkor 1-2 napig volt igaz, és gyakorlatilag azóta folyamatosan pörög fölfelé ez a számláló. A Magyar Orvosi Kamara most arról beszél, hogy százas, vagy akár több százas nagyságrendben lehet a napi halálos áldozatok száma. Szóval, hogy azért ez nagyon rémisztő. A leginkább az rémisztő, hogy vállalhatatlan, hogy a kormány mennyire nem lép, például a tesztelés ügyében. De most lépett, most az utóbbi néhány napban felpörgött. Az utóbbi néhány napban is hazudtak, ugyanis az egyik kollégám Covid gyanús lett, aki egész pontosan 6 napot várta arra, hogy a mentő megérkezzen, és a PCR tesztet elvégezze rajta. Kolléga Zuglóban, vagy kolléga a fővárosi közgyűlésben? Kolléga mind a kettő helyen. Aha, na az akkor érdekes. És egy mentőt várt, ami nem érkezett meg csak 6 nap késéssel, akkor ő jelezte, hogy szeretné azt a teszttípust,
amit helyben ugye levesznek, 94%-os hatékonyságú, és 15 perce alatt megvan. És kérdezte a mentős, hogy ki volt az a hülye, aki ezt mondta. És ő kénytelen volt megjegyezni, hogy hát az országos tiszti főorvos jelentette be ezt a nagyszerű dolgot, amit rendszeresítettek a mentőkbe, csak a mentők nem tudnak erről. Tehát folyik továbbra is a kormányzati hazudozás, a szűrés még mindig nem olyan széles körű, amilyen lehetne. Szerintem kormányrendelettel föl lehetne oldani bizonyos megfelelő minőségű teszteknek az elfogadását, mert ez valóban kiszélesíteni a kört. Ugyanakkor lehet, hogy egy jóval nagyobb számot kapnánk mindenféle szempontból, mint amit a kormány szeret bejelenteni. Tehát ennek akár 2-3 ezer napi megbetegedésnek a többszöröse is lehet a valóság, és lehet, hogy a halálesetek száma is ennél jóval drasztikusabb és nagyobb lehet. Tehát nem ismerjük a pontos számokat. De hogy még mindig a politikai maszatolás folyik ebben, ahelyett, hogy tényleg az emberek megóvására koncentrálna a kormányzat, ez szerintem Jó, emberek megóvására koncentrálni, mi az, amit másként csinálnának? DK másként csinálna? Mert persze az, hogy a hatalmon lévőket kívülről kritizálni, az rém egyszerű, meg valószínűleg hálás feladat is, de tessék, Egy dolgot hagy vegyek át, mert én akkor befejezném ezt a gondolatot. Augusztus óta javasoljuk a kormánynak, hogy tegyük általánossá a maszkviselést. Ez a legegyszerűbb. Mert most éppen arról jöttek fel a hírek, hogy büntetni kell az embereknek, aki nem tudja, hogy éppen azon a napon hol kell maszkot viselni, vagy hol nem kell. Egyébként foci meccsen még mindig nem fertőz a Covid, ezt pontosan tudjuk, mert egy 20 ezeres Fradi meccsen nem fertőzött, ott maszk nélkül üldögéltek az emberek. De ennél sokkal fontosabb lenne, hogy legyen egyértelmű, hogyha kilép valaki a lakás ajtaján, akkor fölveszi a maszkot, és amikor hazaér, leveszi. Ez az egyetlen lehetőség arra, hogy ne felejtsük el, mondjuk akkor, amikor bemegyünk egy boltba. Ezt biztosan másképp csinálnám, és egy forintba nem kerül, és ma már mindenkinek van maszkja, nem úgy, mint tavasszal, ahol én még polgármester küldtem minden 60 év fölöttinek maszkot. Jó, szélesebb körű maszkviselés, menjünk tovább. Mi van még? Nem mondhatnám magam a Nemzeti Együttműködés rendszer a nagy rajongójának, de még én sem feltételezem róluk, hogy ők elégedettek ezzel, vagy hogy ennyire nem érdekli őket. Én azt hiszem, hogy itt nagyon súlyos kompetenciahiány van, vagy teljes érdektelenség. Mondom, ezt nem feltételezem, meglepődnék, hogyha így lenne, de már, hogyha rákérdezett, májusban letettünk egy 20 pontos gazdaságvédelmi csomagot a parlamentbe, hogy szerintünk mit kellene csinálni. 80%-os bérkiegészítés, egyszeri és azonnali juttatás a nyugdíjasoknak, a munkahelykeresési járadéknak a megduplázása, illetve ennek idejének a megduplázása, stb. Hosszan sorolhatnám, egyet sem fogadtak el. Két hónappal ezelőtt megmondtuk, hogy ingyenes tesztelésre van szüksége Magyarországnak. Nem lehet az, hogy a tesztkapacitás ilyen alacsonyan van. Még emellett a nagyon alacsony tesztkapacitás mellett is 20% a pozitív esetek száma. Ugye az Egészségügyi Világszervezet azt mondja, hogy az az ideális, hogyha a tesztkapacitásnál, vagy ha egy ekkora tesztkapacitásnál 5%, az EU ezzel szemben 4%-ot mond, nálunk 20%. Nincsen kontaktkutatás, nincs utánkövetése ezeknek, tehát ingyenes tesztet mindenkinek. Ezt mondta a Demokratikus Koalíció, úgy látszik, hogy a kormány pedig képtelen lépni és képtelen. Ügyvéd úr, egy puritán zárszót kérek. Próbálkozzunk meg vele ez ilyen úgynevezett utolsó szó jogán. Ismerős a műfaj. Igen. Kettő dolog fontos megítélésem szerint. Tiszte tájékoztatás, lássanak tisztán, ne fordulhasson elő az, hogy egy képviselőnek vagy egy polgármesternek könyörögni kelljen adatszolgáltatásért, hogy tudja, hogy a területén mire számíthat. A másik, lehet számítani az emberekre, fegyelmezettek, jogfent, és nagy valószínűséggel megőrzik a jogszabályokat, nem kell őket halálra fenyegetni. Mindenki tudja, hogy az egészségére és a többiekre vigyáznia kell, ebben bízhatunk. Példás pontosság. Köszönöm a beszélgetést Magyar Györgynek, Barkóczi Balázsnak és Horváth Csabának. Önöknek meg, hogy figyeltek ránk. Minden jót, viszontlátásra!